Sziasztok, szép jó reggelt! Következő szabály, hogy ne kerüljön ennyibe a KRESZ, illetve a vezetői engedélyed, az az elsőbbségadási szabály. Két szabályt lehet alkalmazni. Kereszteződésben van az elsőbbségadási szabály, ami két külön útról érkező járművek között, illetve a kanyarodási szabály, ami egy útról érkező járművek között dőlik el. Jó? Alapszinten van a elsőbbségadási hierarchia, kis tankönyvet segítségül hívtam, tehát összefüggés. Első szabály, írott szabály, jobbról érkező járműnek van elsőbbsége, és a balról érkező villamosnak. Ezt alkalmazzuk kereszteződésben, ez egyenrangú út a kereszteződésen, jobbkész szabálynak hívjuk. Nem alkalmazzuk a jobbkész szabályt, hogyha a kereszteződésben valahol stop, állj elsőbbségadás kötelező, vagy elsőbbségadás kötelező táblát helyeztek el. Na nézzük, miről is beszélek. Tehát alapszinten nincs tábla, tehát a jobbkész szabály megy, B megy előbb, utána megy az A. Hoppá, a B kapott egy mackósajtot, így hát az A megy előbb, és utána a B. Jó, ezt hívják elsőbbségadási szabálynak. Mit kell róla tudni? Két külön útról érkező járművek között dől el. Alapszinten jobbkész szabály, ha nincs tábla, ha van tábla, akkor pedig az megy előbb, akinek magasabb rendű útról érkezik. Jó? Elsőbbségadási szabálynak hívják. Nem él az elsőbbségadási szabály, hogyha a táblát kiegészíti jelzőlámpa. Tehát hiába van nekem stop táblám, ha nekem a zöld jelzés azt mondja, hogy mehetek, akkor mehetek, és nem is kell megállni. Illetve a jelzőlámpát fölülírja a rendőr. Ha a kereszteződésben van rendőr, tök mindegy, hogy nekem milyen színű a lámpám, ha a rendőr azt mondja, hogy menjek, akkor menjek. Ha a rendőrt elütik a kereszteződésben, akkor irányítja tovább a kereszteződés forgalmát, elsőbbségét a jelzőlámpa. Ha a jelzőlámpa kiég vagy elromlik, akkor már a táblák irányítják. Ha a táblát elviszik az indiánok, akkor jön megint a jobbkész szabály. Jó? Nagyon fontos. Elsőbbségadási szabály. Tessék értelmezni és tanulni. Legyen szép napotok!